Hatékony-e a GL-por, a ganocélium, a stafilokokkusz baktérium ellen? A nevem Bojtos Zoltán, és 2011 óta foglalkozom ganoterápiával. Nemrégen kaptam egy visszajelzést valakitől, aki egy hónapja fogyasztja ezt a készítményt, és azt mondta, hogy ő neki évek óta stafilokokkusz baktérium volt az ornyáka hártyájában, és mindenféle durva antibiotikummal is próbálkoztak, hogy megszabaduljon tőle teljesen eredménytelenül. És egy hónapja szedte nem erre a GL-port, és most kértek egy új tesztet, és képzeld el, hogy negatív lett. Nincs már staphylococcus baktérium az orr nyálka hártyájában. Hogyha ezután azt akarod kérdezni, hogy akkor ezek szerint a ganocélium megöli a staphylococcus baktériumot, akkor én erre azt mondanám, hogy valószínűleg nem a GL-por ölte meg a baktériumot, hanem ennek a hölgynek az immunrendszere. A GL az csak az immunrendszerét hozta olyan csúcsformába, hogy elbírt azzal az évek óta fennálló problémával, amivel eddig nem bírt. Úgyhogy továbbra is azt tartom, amit a ganoterápia is gondol, hogy az immunrendszerünk fog minket meggyógyítani. Nekünk a testet kell kezelni, és nem a betegségeket, és a test felébreszti a saját gyógyító mechanizmusait, és azok fogják aztán legyőzni a betegséget.